Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. Üdvözl légy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, alászállt a poklokra, harmadnapon föltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem a katolikus anyaszent egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért.
irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, szent erős Isten, szent és halhatatlan Isten, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, szent erős Isten, szent és halhatatlan Isten, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, szent erős Isten, szent és halhatatlan Isten, Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen.